sportosat. Híradónk vendége Darmos József, cirkálósúlyú magyar profi ökölvívó bajnokunk. Szervusz, gratulálok! Szervusz! A szombat esti mérkőzésedet jó sokan látták, ugye televíziónak köszönhetően. Mennyire izgultál a mérkőzés előtt? Mennyire zavart az, hogy nagy körítés van itt a gála körül? Én igazából a mérkőzés előtt közvetlenül nem annyira izgultam. Én mikor megtudtam, hogy vele fogok bújózni, akkor ért egy ilyen... Mármint, hogy Bozai Gyurával igen, Bozai Gyurával, ráadásul majd a bajnoki címmeccset. Akkor izgultam, nagyon megijedtem, hát nem is ijedtem, meg izgultam is. A mérkőzést megelőzően közvetlenül nem izgultam, mert hál' Istennek jó sikerült a felkészülésem, és én magabiztosnak éreztem magam. Ezáltal nem volt így bennem félsz. Aha. De sokan voltak. Igen, ez nem. Tehát házas volt, úgy tudom, hogy csinálnak. Igen. És ugye itt most sok minden eldőlt. Nem csak a te meccsed, de a másik más mérkőzéseken is, hogy a jövőben kit is hogyan promotáljanak, menedzseljenek. Ezt majd a Félix tudja, úgyis majd, de igen, sok minden eldőlt. Csak azért vezettem így fel, mert egyesek szerint még soha nem boxoltál ilyen jól profiként, mint ahogy most, szombaton. Ez minek tudható be? Minek köszönhető? Biztos, hogy te is érezted, hogy most nagyon egybe voltál. Igen, éreztem, nagyon jól éreztem magam. Aminek köszönhető, igazából akinek köszönhető, ez a Kutasi Józsi, a barátom, aki is tápol, ugye, és támogat, valamint elsősorban magamnak még, hogy tudtam minőségi kesztyűzéseket csinálni. Magyarok voltak a partnerek, vagy külföldről jöttek? Magyarok. Hazatértem úgymond, egy kicsit a Vasasban is voltam, uh-huh. Egy hetet eltöltöttem, tudtam kesztyűzni MTK-ban, Kispesten, és ebben három klubban ugye jártam az utóbbi két hétben. Akkor most Pesten élsz? Nem, Pesten élek, viszont itt vannak minőségi partnerek, akiket tudok több mellettet bonyolni. És akkor ez hogy történt? Reggel összeszedted a cokmukodat valahol vidéken, beültél a kocsiba, feljöttél Pestre? Nem, szerencsés helyzetben voltam, tudtam, egy hétig ki tudtam menni Budapesten, és itt edzettem délután is, tehát meg tudtam mondani ezt. Szóval, amikor meghallottad a Bozai Gyula nevét, akkor egy kicsit úgy elbizonytalanodtál. Legalábbis átfutott a hideg. Átfutott a hideg rajtam, igen, megijedtem egy picit, viszont utána magam módján próbáltam ezt lelkileg túltenni magam rajta. Milyen volt az első menet? Úgy belülről feelingre milyen volt neked? Mit éreztél? Az első menetet én azt hittem, hogy korábbi meccsét megnéztem, és úgy vettem észre, hogy az utolsó meneteket ő meghúzta, hogy elvigye azt a menetet, hogy a bíróba az maradjon meg. Ezt vártam is az első menetben, nem történt meg, gondoltam, hogy vár, viszont kellemetlen egy bunyós, mindenhonnan tud ütni, és nem kicsiket, de felül tudtam rajta kerekedni. Na most kivételesen a ütőerőd is jó volt, ahogy hallottam, mert ugye most hivatalosan ugye kétszer számoltak rá, ugye egyszer le is léptették, igen. De az első számolás előtt már volt egy olyan, amikor végig szaladt rajta az ütés, tehát látszott rajta. Igen, volt egy jobb porog testre, a testen sikerült leütnem, amint meglepődtem, mert ugye hírhet, közhírhet, hogy Bozai Gyulát nehéz leütni. Igen. Testen, igen. Vagy, és testen abszolút. Nem is nagyon emlékeznek erre, mikor volt kiütve. Sőt, testen meg szerintem nem is volt kiütve. Jó sikerült. Ugye ez a lucky punch. Rögtön érezted az elején, hogy meg lesz ez a meccs? Mikor érezted? Úgy, hogy nem lesz ötödik, gáz. Ötödik menet után. Csak? Igen. Tehát addig már kétszer megütötted. Ebből egyszer számoltak is, egyszer meg ugye végigment rajta, de... A hetedikben számoltak el, akkor ütöttem meg. Ötödikben még úgy éreztem, hogy ő még készül. Tehát ő vár, kivár. Ugye láttam meccsét, a meccsét a Tóth ellen. Uh-huh.
és úgy éreztem, hogy végére tartaléka, és utána fog robbanni. Én bennem is volt egy-két holdpont. A ötödik-hatodik menetet én is lazábra vettem, hogy ne fogyjak el a végére, tehát legyen tartalékom. Viszont ő így készült fel sajnos, hogy nem tudom, tehát hál' Istennek úgymond, de nem tudod meglepni. Mi ütéssel tettél pontot a mérkőzés végére? Az ütés kombináció volt, ha jól tudom? Kombináció volt, egy ütés volt, amitől talán megrogyott, és utána soroztam le, és ugye esett el, dőlt el, és a bíró segítette fel. Florian Béla volt a... Igen. Mit éreztél, amikor kész vége beszüntett a mérkőzést? Nagyon boldog voltam, és úgy érzem, hogy jó úton haladok végre, mert álltam az utamat, ezt még tudjuk továbbfejleszteni, tudom továbbfejleszteni, és persze akarom is. Ez, hogy mit éreztél, ez azért volt fontos ez a kérdés, mert lehet, hogy sokan nem tudják, de ugyanakkor sokan is tudják, hogy azért rengeteg támadás értéged. Mióta a profi bunyóba letetted a névjegyedet, tehát voltak támadások is, hogy már öreg vagy már ehhez, stb. Most is van, ugye öreg vagyok. Ezeket már nem veszem fel. Támadnak, addig jó, míg támadnak. Ha már nem támadnak, akkor... De most már akkor azért másképpen dolgozott fel, mint egy évvel ezelőtt ezeket persze, a dolgokat. Persze, magyarázata igazából úgy gondolom, nem tartozom senkinek, talán egy-két embernek, aki körülöttem van. Most egy szurkolónak, aki negatív kritikával illet, az, annak nem hiszem, hogy tartozom magyarázata, megmagyarázni, hogy miért lehet, amit én tudok, mert őt ezt nem érdekli. Most már belül is, most már rendben vagy akkor? Ugyan. Merre lettem volna kíváncsi? Persze. Most boldog vagyok, büszke vagyok, és úgy érzem, hogy jó úton haladok. Akkor már nem mész vissza a győri gyárba futó szalag mellé? Nem kívánok. Maximum futni. Akkor most kezdődik. Most kezdődött ezzel a magyar bajnoki címmeccsel. Úgy érzem, hogy ezzel elkezdődött a profi pályafutásom, igen. Miért lehet a végállomás? Ezt majd a Félix fogja meghatározni, ő ad nekem lehetőséget, esélyt ugye a dolgokra. Tehát a határtalan nincs mérce. Most már akkor ugye mindig ezt a Darmos Józsit fogjuk látni, aki ekkorákat bír ütni. Igen. És nem szeretném most már korábbit látni. Volt egy, ugye egy nagyon rossz időszakom, lett egy edzőváltás, menedzsmentváltás, stb., ami nekem kellett, de igazából legfőképpen a magánéletemet tudtam rendbe tenni, és ez az, ami engem úgy érzem, hogy belülről lelkileg tudott helyre tenni, és így ezáltal a bunyomot is tudja. Neked ennyire fontosak ezek a külső nagyon, dolgok? Nekem nagyon. Hogyha valami nem klappal, akkor az kihat akkor a munkádra igen. is. Mindegy, hogy mi, de... Mindegy, hogy mi. Tehát, hogyha a barátom rosszban vagyok, akkor az edzésem, vagy úgy nincs kedvem edzeni. De hogyha jobb vagyok, ő is figyelt erre utóbbi időszakban, hogy ő egy ideges típusú ember, de türelmes volt és vidám volt, tehát nem, próbálta nem súlykodni belém a negatív dolgokat. Akkor téged végülis egy ilyen burokba kellene tartani? Lehet. Ahogy csak csupa jó dolog van. Így van. Ez fontos. Kutyusod? Kutyusom most haza kellett vinnem a szüleimhez, ott fog nyaralni, de jó van, és várom, hogy milyen hétvégén találkozok. Mert tudom azt, hogy az emberek mellett a kutyához is nagyon ragaszkodsz. Igen, ragaszkodom. Nekem most lett egy sérülés, és sajnos június 3-án indulok egy kutyás versenyen, amit a spárta futás. Csak kutyával. Kutyával kell futni? Az Ürömi állatmehelye dolgozói neveztek be, és egy kutyussal fogok menni majd. Segíted is őket? Igen. Szép dolog. Mennyi kell futni? Hány kilométer? 6 kilométert a kutyával. Aha. Sárban, vízen keresztül. És fogja bírni? Olyan kutyát viszek, aki fogja bírni, igen. És te? Bízom benne. Neked muszáj, ugye?
És akkor most pihenő, ugye? Semmi más, most csak pihi. A héten van egy aktív pihenő, tehát kocogás, majd úszásokat csinálunk, majd a héten, de a jövétől kezdjük újra a munkát. És akkor várod, hogy hívjon a Félix? Vagy hogy történik ez ilyenkor? Nem várom, mert ma már hívott, és de elmondta nagyjából a forgatókönyvet, lesz még egy meccsem idén, egy felhozó mérkőzésem, ottan pedig jön a nyár, és az van egy hosszú pihenő. Mármint még most tavasszal lesz egy meccset. Igen. És utána jön a nyári pihenő, és akkor utána meg attól függ gondolom, hogy milyen mérkőzés, hogy boxolsz, nem? Persze. Vagy mit mondott? Hát üzleti titok? Nyilván győzelmet vár, tehát egy sima győzelmet vár a következő mérkőzésen tőlem. Magyar lesz, vagy külföldi? Ezt még nem tudom. Te miért szeretnél? Miért bárki. Idézi ebbe bárki, tehát a legnehezebbre még nem vagyok felkészülve, úgy érzem, de... Jó, hát még 7 meccsed volt, tehát igen, még igen, hová, tehát még azért... Úgymond egy felhozó mérkőzés még kell. De azért nagyjából tudod, hogy mi kell neked ahhoz, hogy ugye ez a darmososka legyen a következő, meg a rá következő mérkőzésken is a szorítóban? Igen, most ki tudtam úgy tapasztalni, volt időm, hogy feljöttem Pestre, itt voltam, 2 hetet töltöttem fent, igazán 2-szer 1 hetet, de nekem ez kell, tehát nem, hiába futok én napi 10-15 kilométert, hiába, de az nem ad önbizalmat, a minél több kesztyűzés, minél több boxa lehet boxot tanulni. Kesztyűzések milyenek voltak? Mennyire volt visszafogott, mennyire voltak élesek? Is volt. Teljesen éles nem volt, inkább visszafogott volt, de a régi önmagamat kerestem benne. És? Betaláltam. Na, az jó, akkor most már erre kell tényleg vigyázni. Másra fejleszteni kell is vigyázni rá, persze. És melyik lesz, ami úgy mondod, hogy jó, tehát védekező, vagy mész előre, mit várjunk majd, mit lássunk, mit keressünk, milyen Darmos Józsit nézzünk, keressünk a kötelek között. A Gyuszi ellen ugye úgy készültem, hogy verekedni fogok, ami az én stílusom is, viszont ugye ő is az, tehát én a vívó bunyót hanyagolni is fogom, a tótonyból kívülva. Hát ebben ugye véres csatát vártunk, igen, bocsáss igen. meg. Igen. És tehát verekedni fogok. Gyuszi ellen megengedhetem magamnak azt, hogy mozogjak, lengedjem, akkor egy kicsit könnyelműsködjek. Hát mert hosszabb a kezed, neked? Hosszabb a kezem, és hogy meg ugye nem tudok a közönséget szórakoztassam. Mennyire voltak kemények ütései Bozai Gyuszinak? Ő nagyon erős, ugye tapasztaltabb a konfliktáborában. Most így utólag voltál megfogva? Egyszer igen. Az fontos, mert ez is jelzi azt, hogy nem úgy ment oda, hogy bunyózgatok, hanem ő győzni akart. Ő elszánta, tehát nem... Ezért. Hát meg én is. Jó, hát ez egy más kérdés, persze. Te voltál a jobb. Igen. Ha lenne még egy meccs, ugye ez lenne? Én úgy gondolom, hamra vége lenne. Javamra. Most már kérdés, hogy Bozai Gyuszi mit szól mindehez, vagy éppen Rácz Félix. De hát már neki megvan akkor a forgatókönyve, úgyhogy végülis mindegy, hogy mit szól hozzá. Hogy mi lesz veled. Igen, milyen úton haladsz tovább pontosan. Nem biztos, hogy megvan, de egyengetett utamat, azt tudom. És akkor maradsz ott, ahol vagy? Hol laksz most? Hol élsz éppen? Balaton-Almádiban. Akkor maradsz ott Balaton? Igen. Nyáron meg ideális. Igen, tökéletes. Na akkor is edzeni kell, nem? Természetesen. Nem lejárni Balcsira fürdeni kutyával? Hát fogok majd biztosan, hogy belefér. Aztán ilyen napot leszel majd. Edzésem, mi lesz? Súlyod, minden jó, remek? Rendben van tehát? Tudtam hozni, nem volt egy probléma. Igazából korábban voltak, még amatőrben is voltak problémák vele, de most utóbbi időben, mióta Almádiban lakom, azóta nincs. Ugye a Józsi, a Dodi figyel rám, tehát apámként apám. Ez mit jelent, mit csinál? Rátszol, hogy megint teszel, vagy? Igen, a sok kóvált iszok sajnos, és ő ezt, amit meglátja, kidobja. A kólát? Igen. Miért nem iszol másikat?
Cukormenteset. Betalálja azt is. Cukormentest is? Azt már nem szeretem. Ja, értem. Hát igen, akkor marad a víz. Így van. Egészséges az. Persze. Csak hozzá kell szokni. Hát én inkább csak a ringba szoktam inni vizet. Tényleg mennyi lemondással járt ez a bajnoki cím? Hástek olyan a provinciáti által, Niklós András támogatás által olyan helyzetben vagyok, hogy nincs szükségem lemondásokra. Uh-huh. Edzéseket adtok Almádiban, Székesfehérváron. Ez egy kis plusz pénz, ugye, de lemondásokra nem mondanám, hogy járt. De szabadidő, stb. Azért, vagy más csináltál volna, semmire nem kellett lemondanod? Nem. Most ez? Nem éreztem semminek a hiányát. Uh-huh. Na, akkor jól érezted magad. Igen, amit akartam, azt meg tudtam csinálni, időm volt, lehetőségem is, és éltem is le. Na, szuper. És akkor jövő héttől már edzés megint? Igen. De most csak lent, nem mész fel Pestre? Fel fogok jönni. Van már esetleg terved, hogy még kikkel szeretném majd élesbe kesztyűzni, amikor majd már közeledik a következő mérkőzésed? Így, vagy úgy nagyon nem lehet álmodozni edzőpartnerekről? Akik most erre a mérkőzésre segítettek, azok biztosan, és próbálok még többet keresni, ugye bízom benne, hogy sokan fog, nem sokan, de sokan nem biztos. Ez hogy működik? Edzőket hívogatsz fel ilyenkor? Vagy hogy lehet ilyenkor edzőpartnereket szerezni? Hát én tudom, ugye a klubokat felhívom, hogy nem biztos, hogy érdemes egyből a versenyzőt hívni, hanem inkább a és akkor hogy felhívod a... Például volt olyan eset, hogy a szellemit hívtam fel, és mondta az Imi, hogy ő szívesen, de viszont a Robival, Bátok Robival beszéljen meg, hogyha azt mondja, hogy igen, akkor mehetek, és kezdjöztünk is. Szellémivel? Mm. Vele volt az első kesztyűzésem, felkészülésem során. Uh-huh. Jó volt vele kesztyűzni? Jó volt, igen. Másfél, ott éreztem igazából, hogy még hogy van még itt fejlődöm, tehát tapasztalatlan vagyok még a profik táborában. Uh-huh. Hát majd idővel. Igyekszem, igen. Csak maradjon minden ilyen, ezen a vonalon, ezen persze, a sínen persze. Ez a történet, nem? Persze. Volt olyan klub, ahol meglepődtek, hogy felhívtad őket, hogy Darmos József vagyok is? A Kispest talán úgy hiszem, hogy ők meglepődtek, viszont olyan örültek, valamint pozitív értelemben lepődtek meg. Örültek, hogy mentem és tudtam is, volt lehetőségem bujozni. Volt ünneplés? Lazítás valami? A meccs után volt egy kis ünneplés, a támogatók és a segítők által. Segítőkkel, de ennyi igazából, nem vehetünk bele a lecsóba. És akkor hazamentél, és akkor másnap minden folytatódott? Hazamentem, pihentem, másnap szintén egy kis pihenés, tehát nem semmi extra nem volt. Hány órát aludtál a meccs után? 3-4 talán. Nem sok. Hát akkor elég volt, annyi elég volt. Igazából az öröm az elég volt ahhoz, hogy ne legyek fáradt. Egy kis sporthelyzet, politika, ha lehet így fogalmazni. Erdei Zsolt lett ugye a Magyar Ökölőszövetség elnöke. Jó vagy rossz, vagy nektek közömbös? Mit reméltek? Mire számítotok? Én úgy gondolom, hogy jó. Minden teljesen pozitív döntés volt, és biztos, hogy jól fogja ezt kezelni ezt a helyzetet. Viszont valószínűleg úgymond idézőjelegesen nulláról indul majd az a magyar ökölvívás, de ő fel fogja tudni úgy építeni, hogy minél hamarabb, hogy ismét úgy tűnik, mint mikor ő volt. Milyen jó kesztyűpartner lehetne neked? Voltam nála, igazából ő is segítette a felkészülésemet, voltam nála... De hogy együtt kesztyűztetek? Nem, mint edzőként segített. De úgy lett volna, hogy... Na, az jó lett volna, azt megnéztük akkor. Akkor biztos, hogy lett volna a mérkőzés, hogy nem értem volna ott. Na tessék. Szóval akkor bizakodóak vagytok. Most igen. Akkor minden szép és jó. Azt mondom, igen. Volt olyan, amit úgy észrevettél magad, hogy hiba, amit javítani kell a következő mérkőzésre, mert ugye most minden szép és jó, de azért a maga versenyző általában, hogyha nagyon odafigyel, akkor észrevesz egy-két hibát. Volt olyan?
amit azért szeretnél kijavítani. Konkrét hibát így most nem tudok mondani, megmondom őszintén, nem néztem vissza még a mérkőzést. Egyszer sem? Még nem, majd ma fogom visszanézni, lesz, mert tudtam szerezni. Ami hiba, úgy gondolom, hogy könnyelmű voltam, tehát inkább lehetek könnyelmű, csak túl könnyelmű voltam. Uh-huh. Ami nem biztos, hogy későbbiekben, például egy tótfejes szellő, nem biztos, hogy ezeket a leengedem, kezem, stb. Dolgokat ott megengedhetem majd. De viszont azért engedtem meg, mert éreztem, hogy nem volt akkora ütőereje, hogy ott probléma lehetett volna. Azért szeretsz játszani az ellenfélre, hogyha lehet cicázni. Nem is az ellenfélre, inkább a közönségnek játszani. A közönséget nagyon szeretem, és megmondom őszintén, élvezem a ringben, hogy engem figyelnek, és hogy tudom őket szórakoztatni. Az jó, az tetsz kell a közönségnek ahhoz, hogy kiménjenek, ott legyenek. Teltház volt, ugye? Igen, igen, igen. Tehát jó hangulat is volt. Sokan jöttek el konkrétan nekem drukkolni, szurkolni. Ezt meg is köszönöm itt nekik. Kúlyabb teher, tudod, következő alkalommal is elvárják, tessék között. Odapakolni, még jobban edzése. Az a jó, minél nagyobb a teher, annál izgatottabb, és annál jobban tudok figyelni. Tehát jobb lesz? Én bírom a terhet, igen, igen. Sőt, szeretem. Te mondtad, igen. Majd számunk érjük, mert Félix most már kételen terhet tenni szépen lassan, de pakolja majd rád. Tudom, és állok elébe. Na, szuper. Jó, örülök, hogy eljöttél, tudtál időt szakítani ránk. Köszönöm szépen a meghívást. Pihenjél is egy kicsit azért. Mindenki. Kutyázzál is. Fel kell töltődni. Persze. És utána jöhet a újabb munka. Így van. Sok sikert. Nagyon szépen köszönöm. További sportosat. A Dino Sport híradó autós partnere a Premium Autóház Kft.